I'm gonna show you something amazing now. Okay. Ide nézzetek, van itt egy ilyen, egy új, és egy új azonnal kiadós, és olyan, mindjárt mutatom, lehet ide a vakujára rátenni különböző színeket, és akkor minden olyan piros lesz, vagy zöld, vagy kék. Mindenki 10 képet csinálhat bármiről. Igen, mert színeket is kapunk. A színeket cserélgethetitek, jó? Ez szuper ötlet. Mindjárt mutatom a színeket. Nézd, és akkor ezt ide a vakura kell föltenni. Erre próbálnék válni? Úgy. És akkor mindent zöldben fotózni. Hol van a másik? Ez pont egy lila. Azt kell áthúzni a másik oldalra, úgy így arra eltolni. Ez az. Próbáld ki, csinálj anyáról egy képet. Aj, már kezd előjönni a kép. Puszika! Puszika? Vigyázzatok magatokra! Vigyázz magadra, jó? És fogadjatok szót a Gizusnak. Jövünk vissza, addig a Gizuska a főnök. Jó. Szóljál, de jövünk vissza, nem sokára. Fotózz, fotózz, fotózz! Puszik! Gyertek, kísérjetek le! Fotózol? Ez a bácsi fog minket vinni. Good morning. Morning. My husband is coming right away. It's so good. Terebius. Te vagy Terebius. Addig kijöltem, mert bejöltek vele. Igen. Te visszük most magunkkal a péksütit. Na mivel most te is kijössz, Vencsú? Nem. Puszika. Ez tökéletes. Ez nagyon jó. Szia, drágám. Puszikálak, jól legyél. Mennünk kell. Puszi! Szia, Vencsú! Puszi! Puszi, puszi! Sziasztok! Apa! Ne beszélás. Oké. Okay. Sietnünk kell, mert ha van még három másik ember, akit fel kell venni időben. Na, viszont. Átgondolatlannak érzem magam, pedig eltöltöttem körülbelül fél órát azzal, hogy megpróbáljak minden eszközt megfelelően berakni, és borzasztó érzés a gyerekeinket ott hagyni, bevallom neki őszintén. Szükségünk van arra, hogy kettesben is legyünk. A gyerekeink meg jól lesznek ott. Jól lesznek, tudom, csak idegen ország. Ez olyan fura érzés, tudom, hogy semmi különbség, hogy most otthon vannak a Gizuskával, vagy itt. De... Ezt másrészt az Izland, de hidd el, hogy még biztonságosabb, mint otthon. Tehát itt olyan maximális bizalom van egymás iránt, ez egyszerűen annyira szimpatikus. Vajon a drónozáshoz hogyan állnak? Csináld, ha nem álltasz vele, miért ne? No problem. Pal, how are you doing? Josh, nice to meet you. Nice to meet you. Pal, cousin. Hello, nice I'm Laura, nice Hello. To meet you. Hello. What's your name, sir? I can't tell you. Oh, you can't tell me. It's a secret, huh? It's a secret. G-U-N-N-T-H-O-R. Control. Okay. Okay. We will start by one waterfall, then we will go to the beach, and then we will go to the other waterfall on the way back. The other waterfall, it might be kind of a getting dusky when we come there, but they light it up. And we are at the bubble area, estimated 6 and 7. And everybody goes to its own bubble? Yeah, and then the party is on. Okay. The party begins. At the bubble area, there is no reception, there is no room service, there is no bar, there is no restaurant. Where the hell do we go then? Just to the bubble. Hopefully the Northern Lights, yeah, all about. And I'm gonna talk forever today. Okay. Will you? Or not. Iceland is the size of Kentucky. It's about 102,000 square kilometers, 350,000 total, the whole island. In the big Reykjavik area, we're about 120,000. Everything is built around the coastline. There are no towns or anything in the highlands.
In the winter it's impossible to live there. Up in the north and the east we have snow now. Up in the highland there's a lot of snow already. But we are seeing less and less snow every year. Every day now up to 21st is getting shorter by 3 minutes. Then from 21st, it's gonna get longer about 3 minutes. We came in the worst time possible. There are really three elements in Iceland we can't control. It's the weather, the northern light, and Icelandic women. And the Icelandic women are the most difficult one. I think men say this in every country. Yes. They are probably difficult in every country, so. Mostly making electricity, which would be almost enough for the whole city of Reykjavik. Also, they have hot water coming from there to Reykjavik. And now I can smell the wonderful sulfur. And this is a good time to release one if you have to. So now we are driving on the North American tectonic plate. When we go over the mountain, then we are already in the Eurasia, the Europe tectonic plate. But those two plates, they are moving apart, 2-3 millimeters a year. Én nagyon élvezem ezt a kis túrát. Ez nagyon jó. Vegyes társaság gyűjt össze az autóba, ez fantasztikus. Az amerikaiak hátul. Igen. Párocska, az nagyon kemény. Szerintem belük még lesz egy-két vicces pillanat. Nem, hot dog. The lamb you will get is Icelandic, all the fish you will get here is Icelandic, and the beef is imported, and most of it from New Zealand. But the horse meat you eat is local as well? That's local, the horse meat. I guess the kalovakat is. Wild goose the season is... Mi nem eszik meg az egészet, nyilván nem elég fit. And the... yeah, the goose and the wild grouse here. Az esze az Icelandiak, az összes többi eddig. There's the lonely tree. The lonely tree. How sweet. So we all let go. Which countries where you have the most tourists from in America? US and Asia also, a lot from Asia. Right. We were talking to an Icelandic guy the other day at the hotel. He said that in 2008, when the economic crisis happened, like Iceland was kind of some pretty bad time. We all bankrupt, yes. And when the volcano happened, it got people talking about Iceland, and right after the volcano cleared up, the tourist industry went crazy here. Is that kind of accurate or not really? In I think coming it had something to do with it. Also, after the financial crisis in 2008, the dollar more than doubled in value, helping a lot of people. They wanted to come on social media and everybody knew somebody came. Iceland is a very safe destination. People are very nice here. That's my first impression. I think we are quite nice people. You but most of them. I haven't made up my mind yet, so you need to impress me. Just wait. It's gonna get it's only downhill from now. We have done a DNA study on our DNA. 60% of my DNA is coming from Scandinavia and north of Germany. 60% of the women's DNA is coming from England and Ireland, which gave us what we thought before. And the Vikings, they went a lot to England and Ireland to get women, taking them over here. We are now at the going. We took the road, both sides of the bridge, all the way up to here. Yeah. There was a lot of melting water and the flood came down on that side to protect the bridge and took the road away. See the big boulder straight ahead? Yeah. Yeah. He came down the hill at some point. Wow. It's just fantastic. Yes. It's so different than anything else. Now I'm gonna show you something amazing now. Okay. You see the fence here? Yeah. What is this? No, brass and hands. What is this? When you go to the beach in Iceland, this is what can happen in a wind gust. It will just pop up. Wow.
is Coatlas. You can walk all the way here up to the waterfall. You can walk into it if you want. You will only get wet, that's all. Okay. Kiállítást néz. Na jó van, anya. Úristen, milyen gyönyörű esze. És itt jön a víz, ami folyik a vízeséstől. Gyakorlatilag nincs semmi korlát, valami effektíven be tudsz sétálni a vizes. Ez volt a csávó is, hogy ha akarsz, akkor egészen belesétálhatsz, hát maximum vizes leszel. Igen. Itt már elég kemény. A vizesnek levés. Mennyire durva. Nagyon. Így leveszem, hogy szebb legyen. Elképesztő megint, hogy a víz ereje, a természet ereje, hogy annyira elsöprő. Én repülök egyet, anya. Tényleg? Amíg drónozol, addig lehet, hogy mégis felszaladok, csak hogy megnézzem, hogy mi van ott fönn. Elbúcsúzunk most a drónt. Egy kis búcsú. Szia, drón, jó volt vele. Nagy magát. Híres utolsó mondatom. Felszaladok itt a lépcsőn, jó? Oké. Azt mondta a turgáidunk, hogy ő nem pazarolná az idejét arra, hogy felmenjünk, mert onnan nem nagyon lehet látni túl sok mit onnan a kilépő helyről. De azért én fel vagyok, mert a másnál akkor a kilátás az elképesztően szép lehet. Hogy halad a drónnal? Még nem veszett el a drón. Mit is mondjak? A Skógafoss vízesés. Perfect. Thanks a lot. Yeah, it's great. Kaptam magamról egy jó képet, csak akkor nincs itt, akkor én nem tudok egyéb utakat találni. Azt mondom, hogy mennünk kell. Sietek vissza. Drón még zizeg. Itt számban nagyon kíváncsiak, hogy ki vezeti a drónt. Hát én megmondom. A férjem.
kamerérzékeny feleség, aki ha a kamerát lát, legyen az egy drón, akár rögtön beleinteget, vagy belebeszél. Foglalkozásköri ártalom. Ez yours? Yeah, my husband is flying it, yeah. Thanks. Ők is kiszúrták. Te vagy a legcoolabb ember a vízesésnél, apa. Miért? Mindenki, oh, drone, who's flying it? Ne. Who's flying? És az lefülelt az a pinkabátos kínai csaj, és mondta, hogy oh, this is your drone, mert lehet, hogy integetek. Na jó volt?